Réges-régen, egy messzi-messzi galaxisban. Jó, várj! Ez rossz script. Rossz script, rossz script, hol van a jó script? Áhá! Tolvajlás tengere. Vagy mi? Tolvajtenger? Tolvajok? Tengere? Sea of Thieves. Ez lesz az. Hol volt, hol nem volt, réges-régen, az óperenciás tengeren is túl, ahol még a madár se járt, valahol a világ végén, létezett egy kis ország, Unarnia. Ehhez a kis országhoz pedig mi más társulhatott volna jobban, mint egy hatalmas tó. Ez a hatalmas tó viszont rengeteg rejtélyes, misztikus, sötét, hátborzongatott, titokzatos eseménynek adott otthont. A legenda úgy tartja, hogy ezek miatt is nevezték el a Tolvajok tengerének. Történt egyszer, hogy a tőrgyökeres magyar származású Craig Duncan, Mike Chapman és Joe Neate nagyon unatkoztak egy szép nyári reggelen, és a három jó barát fejeket összedugván megalkotta egy fél délután alatt az Én kicsi pónim Hazatérés című játékot. Ez jó kis játék volt, rengeteg lehetőséggel, és még egy nem. Ez nem igaz. A játék egy hatalmas katasztrófa volt, egyetlen egy pozitívuma nem más, mint a címe, azaz hazatérés volt, ugyanis Hunarnia lakói kiutálták hőnszeretett országukból Mike-ot, Craiget és Joe-t, akik hazatértek Inglandiába, hogy egy új játékon kezdjenek el dolgozni. A három jó barát Hunarnia iránt érzett szeretete viszont ettől függetlenül megmaradt, sosem felejtik el a Tolvajok tengerén eltöltött nyarakat, még akkor is, ha egy lángosára 1500 forint lett időközben. Itt jött az ötlet Mike-tól, hogy puff, Sea of Thieves! Inglandiai nevet kellett a játéknak adni, hogy mindenki elfeledje az Én kicsi pónim katasztrófáját, viszont mindenki tudja, hogy ez valójában a rejtélyes, misztikus, sötét, hátborzongatott, titokzatos Tolvajok tengere, ahol 1500 forint egy lángos ára. És meg is alkották a játékot egy délután alatt. Valószínűleg ezért is van a mai napig olyan remek állapotban a játék technikailag. A játék hatalmas siker volt, mindenki rajongott a Tolvajok tengeréért. Mike és Joe viszont nem értett egyet abban, hogy hogyan fejleszték tovább másnap a játékot. Joe egy kalózos vidámparkot akart a Tolvajok tengere déli partjára tenni, ahol mindenki megtalálhatja a maga szórakozását, majd egyességre akart jutni az ott tevékenykedő árusokkal, hogy kizárólag Tolvajok tengere lángost áruljanak, melyre természetesen hungarikum minősítésű tejfölből készített logó kerülhetett csak. Viszont Mike ezt másként gondolta. Ő szerette volna a Tolvajok tengerén 100%-os bizonyossággal megtörtént rejtélyes, misztikus, sötét, hátborzongatott, titokzatos legendákat elmesélni. Nem, itt nem arról a rendkívül misztikus dologról van szó, hogy hogyan kerülhet 1500 forintba egy lángos. Ez viszont már egy másik történet. Vagy nem? A Tolvajok tengerét egy misztikus köd veszi körül, melyről senki nem tudja, hogy hogyan került ide, vagy hogy hogyan hajózhatunk keresztül rajta. Anélkül, hogy a hajónk a tenger fenekén végezné, még Hunarnia lakói sem. De tudjátok, ki tudja a titok nyitját? A Pirate Lord. Ő is néhány barátja elhatározta, hogy egy hatalmas partit csapnak, aminek az lett a vége, hogy egy misztikus, paradicsomba illő szigeten ébredtek mindannyian, ahol hatalmas halmokban álltak kincs, és még egy McDonald's is volt a sarkon. Jó, nem. Ezek az én álmaim voltak. Szóval Ramsey, a Pirate Lord legénységével azért érkezett a Tolvajok tengerére, hogy meggazdagodjon. Viszont ez rengeteg munkával járt, ami nem tetszett neki, ezért valamilyen általa felfedezett ősi mágiát használva bezárta a Tolvajok tengerén található kincseket ezekbe a ládákba, amihez csak neki volt kulcsa. Szóval ha már a 100. ugyanolyan küldetést csinálod a játékban, akkor tudod, kit kell okolni érte. Ahogy láthatod, nem te vagy az egyetlen, aki mérges rá. Ramsey viszont nem fizette meg jól legénységét, ami miatt egyikük, Rathbone, ellopta a kulcsát, és Stitcher Jimmel szövetkezvén megalapították a Gold Hoarder frakciót. Rathbone az összes kincset magának akarta, egy dolgot viszont elfelejtett. A kincsel volt átkozva, így lett belőle a Gold Hoarder. A Tolvajok tengere kincseinek híre viszont egyre több emberhez eljutott, így Stitcher Jim térképmásolatokat készített, mellyel bárki keresztül tudott hajózni a ködön. Mármint majdnem mindenki. Ez persze annak a reményében tette, hogy frissen megalapított cége, a Gold Hoarder minél nagyobb profitot tudjon felmutatni anélkül, hogy ő bármilyen komolyabb munkát végezne. Így került a Tolvajok tengerére Captain Flameheart, mármint az idősebbik. Tudjátok, a nagy piros beszélő fej az égen, hogy miért csak így volt sokáig látható? Oh yeah! Flameheart tehát jó ideig alulról szagolta az ibolyát. Tudjátok, ki járt még hozzá hasonlóan?
A Pirate Lord, hogy hogyan és miért, azt nem tudjuk. Viszont az biztos, hogy megalapította az első underground szórakozóhelyet a Tolvajok tengerén, Athena's Fortune néven. Flameheart halála után fogadott fia örökölte meg a családi bizniszt, így megérkezett ő is a Tolvajok tengerére. Apja nevét használta, viszont senki nem vette őt komolyan addig, amíg a semmiből megjelent előtte egy értékes, ősi érme, amivel vásárolt magának egy hajót, legénységgel együtt. Ilyen ősi érmét én is el tudnék fogadni. Ha már ősi érmék, tudtad, hogy a csatornát lehetőséged van azzal támogatni, hogy csatornataggá válsz, valamint szuper köszönetekre is, amit minden videó alatt megtalálsz. És ez az, amit úgy hívnak, hogy tökéletes reklámhelyezés. De vissza a videóhoz. Majd ezek után csontvázzá vált. Hogy hogyan? Kapott egy térképet egy misztikus alaktól, aki elvezette őt egy misztikus ládához. Flameheart, az ifjabbik, meg volt győződve róla, hogy a láda tartalma segíteni fogja őt abban, hogy megmutassa mindenkinek, hogy ő bizony Flameheart, az idősebbik, leszármazottja. Rosszul gondolta, a láda vonzotta a bajt, aminek hatására, mint majdnem minden Grade 5 Reaper visszerő játékban, Flameheart, a fiatalabbik, menekülni kezdett, egészen addig, amíg a Tolvajok tengerét körülvevő köd nem állta útját. Itt felgyorsítjuk az eseményeket. Felébredt egy lakatlan szigeten, egy csontváz kezében talált egy misztikus rejtvényt, mely elvezette őket egy misztikus helyhez, aminek tartalmát jóféle tokainak hitte, és azonnal fel is hörpintette azt. Így lett belőle Csonti. Ettől ő annyira fellelkesült, hogy azonnal utasította legénységét arra, hogy csináljanak számára csonti trónokat teljesen random helyekre a Tolvajok tengerén, ami nagyjából a játékos bázis 1/10%-át fogja csak érdekelni, de legalább ő bármikor trónolhat rajtuk. A csonti trónok kudarcát látva Flameheart szövetkezett egy fegyverkováccsal, akinek a neve Wanda, és megalkotta számára az elátkozott ágyugójókat. Majd jött a nagy ötlet, csonti hajók. Majd pedig megkínálta Wandát a jóféle tokaiból, amit korábban talált, és ő is csonti átkos lett, majd titokzatosan eltűnt a Tolvajok tengeréről. Eközben Stitcher Jim jó ötletnek tartotta, hogy neki ellevezni egy aktív vulkán felé, aminek persze sírás lett a vége. Jim a szigeten ragadt, viszont úgy tűnt, hogy végre mellé áll a szerencse, amikor megpillantotta ezt a misztikus ládát, amit persze azonnal ki is nyitott. Hogy mi volt a ládában? Bármi is volt benne, ez hatalmas Flameheart rajongóvá változtatta Jimet, aki ennek hatására kezdett el járni a Pirate Lord Underground partiaira, ahol egyszer csak megpillantotta őt. Bizony, ő Wanda. Szerelem volt első látásra. Ők ketten megrigyelték, hogy a Pirate Lord az Underground élet királya, ezért Jimmel együtt megalapították a saját szórakozóhelyüket, a Reaper's Bones-t. Viszont ahhoz, hogy ide bejuss, el kell érned a 100-as Argos szintet. Sok sikert! Időközben pedig ez az úriember, Sir Arthur Pendragon, szabadjára engedte a Tolvajok tengere leggonoszabb gonoszát, aki nem mellesleg az idősebb Flameheart. De minden senkit nem érdekel, ugyanis megérkezett Jack Sparrow. Shiver me timbers. És az egész bagázs a parti hajóval, hogy új életet leheljen a Tolvajok tengere kicsit ellaposodott zenei életébe. Így már többé nem a Pirate Lord, az Underground szórakozóhelyek királya, Jim és Wanda pedig átadta a bizniszt a The Servant of the Flame-nek, hogy a végén minden elhajózzanak egy messzi-messzi galaxisba. Vagy valami olyasmi. Kösz szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz el egy lájkot, azt pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több nézőhöz eljusson a videó. Ha napra is szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. És mint mindig, találkozunk a tengeren, kalózok!